Egy csapat pesti bringás megunta az elszemtelenedett kerékpártolvajokat. Rejtett műholdas jeladóval felszerelt csali bringával csaljuk létre a bűnözőket. Kövess bennünket hétről hétre! Ez a Tolvajkergetők websorozata. Ezen a héten a hírhedt 9. kerületbe látogattunk. Mindenféle tolvajok, rablók kedvelt vadászterülete a Ferencvárosi pályaudvar. Egy újsághírben olvastuk ugyanis, hogy működik itt egy banda, amelyik évente több 100 bűncselekményt követel. Vagonokat törnek fel, utasokat rabolnak ki, színes fémet lopnak. Lássuk, vajon biciklizni is szeretnek-e? Az első riasztás éjfél után, 4:45 körül érkezett. A láncot levágták, a kerékpárnak hűlt helye, a GPS nem tévedett. Itt lesz valahol egy közeli épületben, és most biztosan nem egy öreg bácsi tolta be, nehogy ellopják. Ha valaki azt hiszi, hogy a Ferencvárosi pályaudvaron bárkit érdekel, hogy két nem túl akrobatikus mozgású pasas kerítéseken mászkál át, nagyon téved. Nem csoda, hogy itt kibejárnak a tolvajok. A rádiós keresővel hamar megtaláltuk az épületet, egy öltöző volt az. Hello, szép napot! Megkérdezhetjük, mi van itt? Öltöző. Kiké? Ez a vasutas öltöző. Vasutas öltöző. És most vannak itt vasutasok? Igen, vannak. Beszélhetünk velük? Mit akarsz? Beszélni velük. Hát, szerintem nem. Te sem. Miért? Ne zavard őket. Ez ilyen titkos hely? Aha. Mi van itt egyébként az, hogy vasutasok meg öltöző? Öltöző, hát más semmi. Fürdő van még itt. Szekrények. WC-t megnézhetnénk? WC-t? Igen, persze. igen. Tessék, gyertek. Köszönjük szépen. Mit keres itt ez a bicikli? Lehet biciklivel járni, dolgozni? Igen. Ez ki egyébként? Hát most itt konkrétan 400 Nem tudja. Érdekes. Az, hogy ki hozta be? Hogy került ide? Nem tudom pontosan. Nem tudják. A kerületi járőr hamar megérkezett, sajnos hiába, hiszen csak a bicikli volt meg, a tolvaj nem. Vajon egy vasutast kell gyanúsítani, vagy egy pofátlan kívülálló rejtette el a kerékpárt az öltözőbe, ahová rendszeresen bemászkálnak idegenek, hogy majd később visszatérjen érte? Ha nem vasutas a tolvaj, akkor vissza fog térni. Igen ám, de a vasútőrök máshogy gondolták. Először kizavartak minket az öltözőből, mondván, hogy sok a szekrényfeltörés, mintha azért jöttünk volna. Aztán sárga mellényükben jó látványosan cirkálni kezdtek az állomás körül, nehogy a tolvaj ne vegye észre őket. Hiába kértük őket, nem bújtak el. Mi a perronon várakoztunk, és a kamerával figyeltük az épületet. Hajnali 2:30 körül két ápolatlan fiatalember érkezett a kihalt állomásra, és gyanúsan nézelődni kezdtek, majd meglehetősen átlátszó módon a menetrend után kezdtek tudakozódni. Az egyik őr később elmondta, hogy éjfél körül már jártak egyszer itt, és akkor is a menetrend érdekelte őket. A két gyanús alak egy darabig az épület körül ólálkodott, majd beültek a váróterembe. Nem maradtak azonban sokáig. Onnan, ahonnan mi figyeltünk, a kamera révén jól láthattuk, hogy időnként kikukkantanak és az őröket szaszerolják. Azok viszont sajnos továbbra sem akartak bemenni. Később pedig egyenesen odamentek hozzájuk és igazoltatnák őket. Ezzel sikerült is elriasztani őket az állomás közeléből. 10 perccel a vonatjuk érkezése előtt távoztak, mondván, hogy inkább busszal mennek, mert az gyorsabb. Így sem volt minden veszve, hiszen a biciklin nyilván rajta hagyták az új lenyomatukat. Bementünk a kerületi kapitányságra feljelentést tenni, és kértük, hogy küldjenek ki helyszínelőket. Reggel 8 óra van, és éppen a helyszínbiztosítókat várjuk, illetve a nyomrögzítőket, akik majd ellenőrzik, hogy van-e valamilyen új lenyomat az ellopott kerékpáron. Túl vagyunk egy jó hosszú jegyzőkönyvdiktáláson, elmagyaráztuk egy csomó mindenféle rendőrnek, portásnak, biztonsági őrnek és egyéb fontoskodó állatfajtának, hogy pontosan mi is történt, és miért vagyunk ott, ahol éppen vagyunk.
A bűnügyi helyszínelők sajnos kénytelenek voltak dolguk végzetlenül távozni, ugyanis mire kijött volna a helyszínbiztosító, illetve egészen pontosan még most sem érkezett meg 12 órával a bűncselekmény után, a vasutasok össze-vissza fogdosták a biciklit, és így eltüntették az elkövetők új lenyomatát. A 9. kerületi ügyeletes kisasszony pedig ordítva lehordott minket, amiért ugráltatjuk a kollégáit, beleavatkozunk a rendőrség dolgába, és különben is ennek az egész akciónak szerinte semmi értelme sincs. Mi azért folytatjuk, szerencsére nem ez a jellemző hozzáállás a rendőrség részéről.